Ettől lefeküdtem. Mutasd nekem inkább egy ócskapiacot. Hát ha látunk ott valami érdekeset. Jó van, gyere kedves Jumma Venue, megmutatom neked Hát már hogy nem mennék, a bazd meg. leghíresebb ócska piacunkat. Gyere! Megyek! Na ez itt az. Ó, hiszen ez Sanchez. Hol? Ott bazd meg! Nem Hol? látom. Nem látod? Nem látom, ja. Hú, ez tényleg Sanchez. Ez Sanchez maga. Mi a fele történt vele? Kérdezzük meg őt magát. Gyere még. Szia Czóstok úr! Szervusz, kedves Sanchez. Látod, hogy mennyire megaláztak? Itt fekszem a porban, a sárban, a szemétben. Nem arra, de azt kell mondanom, ez engem nem érdekel. Szeretnék elnézést kérni, mert a múltkor jól szétfejeltem a szád. Van miért? Jaj, arra már nem is emlékszem, akkor így már nem is. Képzeld el, az történt, hogy itt Tolmekkával elvettem feleségül kis vendéget, az meg jó kesemmizet, elvitte az összes pénzemet, az egész vagyonomat. Ilyenek ezek a nők. Te Sanchez? Volt ennek a nőnek luka? Ja, annak nem volt luka. De hülye vagy Sanchez. És Jaj, kedves Sanchez, azt is hallottam, hogy igaz, hogy elég szerencsétlen helyzetbe kerültél. De talán neked születtek gyermekeid, ugye? Jól emlékszem? nem hiszem, mert a feleségemnek nem volt lyuka. Akkor miért gondolom én ezt? Te tudsz valamit? Jumma Venue. Talán azért, mert neked 3-as idők. Tessék! Lombik bébik, de 3-as. A spermáimat is elrabolta ez a Tudod szemét mit? kis vendég. Ha semmit nem tudsz, bemutatom neked őket. Mit élvezel rájuk a buzi? Saját gyermekeid. Csak nagyon... Csak nagyon örülök nekik. Most megy? Ja, és össze is vannak nőve, úgy érted? Igen, ők sziámékek. Nagyon szépek. Szerencsére nem hasonlítanak rád. Hát egy kicsit hasonlítanak rám. Olyanok, minthogyha... Nem. Legalább nem hasonlítanak rád. De legalább kis vendégre arra a Ja, szemét igen. De legalább nem hasonlítanak rád, igen? ribancra nem hasonlítanak. Nem. Rád nem hasonlítanak, ha beszéltem. Vendégre vagy valami. Biztos nem hasonlítanak. Az a szerencsém, mert akkor legalább megcsókolgathatom mindegyik őjüket. És hát, ha egyszer, amikor az orvostudomány eljut odáig, majd... Ki tudja venni őket a lombikból? Akkor kiveszünk őket. Elült a lombik. Jól megcsókolgathatom őket, és amikor majd végre nem kell szétütnöm szany. Te hülye, te vagy Sanchez. Te borolgat, te vagy Sanchez. A szájukat, mert olyan rossz. Jól kivágtam magát. Mert olyan rosszak lesznek, mert nem tudnak rosszak lenni, mert legalább a 3-ból 1 jó. Sanchez, nem akarok elkeseríteni. Ők igazából a vadakra hasonlítanak. Akkor meg kell őket ölnünk. Pont olyanok, mint a vadak. És ebben segíted neki. Hopp, várjál, mert akkor majdnem oda kerültem. Szóval egy geci áruló. Áruló, ez van, áruló, mindenki áruló. Sanchez